madár röptébe ezerre. Micsoda száncsapások. Ez igen. Produkáld magad még egy kicsit. Köszönöm szépen. Szép vagy. Elvegnek mindent el. De szépek vagytok. A nagy betámadta. Ez mi akar lenni, anya? A művésznőt lássuk, hogy bontja a fandát. Segítsek? Biztos ügyes vagy. Azaz. Nem megy. Így sikerült. Ottan várjuk a pizzácskákat. Itt vannak a szép rinocéroszok. De jól néznek ki, azt nézzétek. Itt jönnek a teknőcök, itt meg a sok halacska. Itt aztán van helyük nekik legelészni. Ott meg a távolban a zebrák, ha jól látom, igen. Itt vannak a eriopszok. Nagyon békés kis állatok voltak. Épp a dinóparkban vagyunk. Mi akar lenni, anya, kérni? Ez kérlek szépen, ez a Notosaurus. A vízi életmódhoz alkalmazkodtak, lábújai között úszó hátját található. Nem semmi. Szép darab. Ez is egy húsevő. Nem lenne jó vele találkozni élőben. Hát ez meg itt az égig ér. Ez azt hiszem, ez egy növényevő, de szép darab. Ezt nézzétek. Nézzük meg a többik, és ott még van egy sok. A majmok városa. Nem is tudtam, hogy ezek tudnak úszni is, ezek a majmok.
Az orrszarvú. Most jön az etetés. Jó kis dagonyájuk van ott. A zsiráf. És a struc. Anya kedvencei itt érkeznek. Na nézzük csak. Így. Kicsit behomokozza magát. Mennek szépen a fa körül, úgy látszik. Úgy látszik, ott az útvonaluk, néznek, hogy ki van taposva. Azt tuti. Ott vannak a fókák. Ott vannak a landok. Ó, tényleg.